Itt biztos van valaki meg... Most a Paranormal Activity-t forgatod? Igen. Szerintem itt télen azért jó lehetne hajléktalan szállónak. Na mindegy. Itt biztos veszik valaki itt a munka. Ez valami csuhás asztal. Hát azt nem mondod. Ami bázis cipő már is. Kurva jó cipőm. Nekem is. De most... Tiszta víz rá, még a homokra. Nekem nem. Várj meg, Erzsi! Erzsi! Nem akarlak. Mindegy. Ja, hogy Erzsi alig értem. Csak Na neki... mit hittél? Elizabeth az Erzsébet angol neve. Ezért nincs. Megtaláltuk egy klózit! Akinek sloziznia kell, jöjjön! Bence! Paranormal Activity. Az lenne durva, kinyírna az ajtó, megtámadna egy ördög, azt meghalna. Jó napot! Mitől hülye? Nincs. Ott a slozi! Ott volt Mirelit kaja. Hogy hülye? Nincs is itt senki. Ott van. Ott volt. Ott volt. Most beszartok egy egyszerű kis Evelyn, hol van Mirelitkaja? Hol van Mirelitkaja? Biztos itt volt az ördög. valami. Mozog az ajtó. Dehogy mozog. De mozgott az ajtó. Nem is mozgott. De mitől vagytok megijedni? Hiszen én vagyok. Mozgott az ajtó! Hiszen én nem félek, akkor mitől féltek? Paranormal. Paranormal Activity 8. C. Gyerünk csak maga. Nem, vissza a kilátóhoz. Nézzünk el! És valaki vagy csak megvan, hol benne. Kom. Ott egy mici mackó! Ott egy mici mackó! Figyelj, csak ez magánterület, visszacsukod. Én hozzá nem nyúlok, a te ülj lenyugodottan. Kell a Mici Mackó. Egy bomber poszter. Vissza a kilátóhoz. Most gyerünk innen! Tök jó ma. Ó, de még itt, amikor is kinyitotta ezt az ajtót. Azt hittem kijön valaki. Igen. Ha ezt valaki És fölteszi, előállított volna valaki. ha ezt valaki fölteszi Face-re, az írja, hogy Paranormal Activity 8. C. YouTube-ra rakom fel és beírom. Az biztos. Ne, nagyon durva képek vannak, ez nem publikus.